Mindenkinek, és bemutatnám az unokölcsémet, még semmelyik videóba se került rá sor. Gyere! Úgy itt van. Ez az unokölcsém, igen. Most eljöttek hozzám, hát kicsit játszani is fogunk tudjátok, a Def Jam-mel, Vendettával. De nem tudjuk fölvenni, mert a gép az le van merülve. De különben nagyon szeretném fölvenni, na mindegy, majd egy kicsit játszani fogunk, PS2-n. És... Neked megvan a PS2-d? Nem szóltam. Ja. Te sem szólsz. Oké. Úgy beszéltünk meg. Bocsánat, hát kicsit szószátyár. Ugyanolyan, mint én. Csak én úgy vagyok, hogyha játszok és felidegesítem magam, káromkodok. Ő, hogyha játszik és felidegesíti magát, akkor sokat beszél. Hát... sokba hasonlítunk. Na mindegy, ugye az előző videómban kvízjátékot szerveztem, és lassan lejár az idő, tegnap volt, most március 26-ban, erre kevesebb idő van már április 3-ára. Április 3-a? Én azt tudom. De nem azért, akkor szerveztem meg a kvízjátékot, és a kvízjátékban ugye most is elmondom, mi az elsőnek a nyereménye. Az 1 gigás pendrive, vagy a Shrek 4 DVD, meg egy oklevél. A másodiknak egy oklevél, meg egy 1 gigás pendrive. A harmadiknak, aki beküldi, annak egy oklevél, és személyesen gratulálok. Meg az elsőnek és a másodiknak is gratulálok. A negyediknek csak gratulálok. És ugye arról is beszéltünk, hogy Szokástárban mi az elérhetőségem, a klubon Foci EU, ugye azt már tudjátok, hogyan kell, ha meg nem tudja, nézzem újra. És a nevem meg pedig Crime Benzene, Forma Román, meg Tomi Tölgyesi 0304. Ugye ezek az elérhetőségek, és most azért szóljon egy picit az unokölcsém is. Mondj valamit a közönségnek. Hello mindenkit, én Gáncsé Barna vagyok, és valamit, nem tudom mit mondjak, Tomi. Vagy mindegy. Ádám vagyok, de mindegy. Na, akkor, hát ennyi lenne, ilyesmi lett volna. Akkor be is fejezhetjük. Még egy utolsó. Háromra azt mondjuk, hogy cső. 1, 2, 3, cső! Na, ennyivel befejezzük. Sziasztok!